Sziasztok, szifonosok, ez itt a Kanapépercek, a Szifonban következő videója. A mostani vendégeink az UPS két jókedvű, lelkes és jóindulatú, jófej műsorvezetője, Daróczi Dorottya és Zsoldi Zsombor. Sziasztok! Hello! Arra lennék kíváncsi, hogy elmondanátok-e a fiatalság számára, aki még nem találkozott vele, hogy mi maga az UPS? Ja, az UPS az egy interaktív fiatalsági műsor. Ifjúsági fiatalsági, ugyanaz. Szóval annyi a lényeg, hogy érdekes témákat dolgozunk fel, amik a fiatalság számára érdekesek, és esetleg be is mutatjuk nekik azt, ha nem találkoztak vele, ajánljuk nekik azt, és el is mondjuk, hogy miért ajánljuk ezt. Hogy és tudják, hogy Szolnokon nagyon sok lehetőség van. És van. mi ezekkel szeretnénk élni. Még most így a Covid idején is azért próbálunk olyanokat szervezni, vagy olyan témákat, amik úgy érdekesek lehetnek nekik, vagy éppen most ebben a helyzetben tudnak olyan sportágat, vagy ezzel foglalkozni. Úgyhogy ők vannak a középpontban számunkra. Értem, és akkor lényegében ti is ennek vagytok a részesei, mint ifjúsági korosztály tagjai és két műsorvezető. Ezen kívül ti mit csináltok a magánéletben? Én a Köti Vizikben dolgozom még, ilyen oktatási képzési ügyintézőként, emellett ugrálva kötelezem, és néha beszoktam segíteni edzősködni is, és így a kettő között, még emellett még iskolába is járok, éppen közösségszervezést tanulok a Budapesti Gazdasági Egyetemen levelezőn, nagyon szeretem, és alig várom, hogy végezzek vele, és így szoktam a kettő között minden után forgatni, járni, upszozni, meg időjárás jelentő vagyok még a Szolnok tévénél. Szép higgadás. tartalmas életed van. Ezt akartam Nem szoktam mondani, unatkozni. Hát én pedig a Széchenyi István gimnáziumban tanulok jelenleg, 11. évfolyamos vagyok, és igazából a dráma tagozatos vagyok, tehát ez adott, hogy én ilyen témába szeretnék elhelyezkedni, hogy mint média, színészet és stb. És hát igazából az az egész napom, hogy tanulok, a 8 óra után kiesek, még hogyha vannak próbáim, akkor vannak, utána pedig jövök ide forgatni upszot, vagy pedig, hogyha éppen van valami, de hogyha nincs, akkor megyek haza aludni. Tehát így körülbelül Ez is tartalmas. Ez nagyon-nagyon jó. Ha jól hallom, akkor neked, Zsombor, van kötődésed drámavonalon így a szerepléshez, de Doró, neked hogy indult ez, hogy te műsorvezető leszel? Ugye mi osztálytársak voltunk. Így igaz, valaki nem tudná, Doró is én osztálytársak Igen, volt. és én is sziges voltam. És tesi szakos, ezért nem értem. Tesi szakos, és azért voltam tesi szakos, mert ugye akkor még ilyen világversenyszinten űztem az ugráló kötelet, viszont rájöttem, hogy ebből nem lehet megélni. És annyira az volt a középpontban az életemben a sport, hogy annyira a tanulás egy kicsit visszaszorult. Úgyhogy szerettem volna úgy a kommunikációs és egy kicsit úgy nyitottabban más irányba is elmenni, és kipróbálni mást is, hogy ha abba is jó lehetek. És így elmentem a Szegedi Tudományegyetemre, a kommunikáció és média szakra, és azt elvégeztem, és így ennyi, és akkor abból jött ez. Utána folyamatosan belekerültem így a fiatalok életébe, és ez pedig megtetszett. Hát jó látni, hogy mind a ketten ugyanúgy lelkesen részt vesztek ebben a dologban. Nagyon szeretjük. Igen? Igen. Lehet olyan kérdésem, hogy most az UPS egy interaktív ifjúsági műsor, ez a tévében megy élőben, Igen. ha jól tudom, keddenként, 2 hetente. 2 hetente keddenként. Ezen felül pedig a közösségi médiai oldalakon, Facebook, Instagram és ilyenek. Van-e fejlődési irány, szóval szeretnétek-e még magát ezt az UPS-ot tovább fejleszteni, Úgy a viharban. alakítani, vagy ez már egy végleges forma, ami most már működik? Nem Lehet folyamatosan. erről tudni kicsit ilyen kulisszatitkokat? Hát egy kis kulisszatitkot elárulhatunk. Tehát úgy lehet elképzelni ezt az egészet, hogy itt van a közepén az UPS, ez mindennek a teljesen a közepe. Ebből indul, majd most fog március környékén, még pontos adatot nem tudok mondani, elindulni egy főzőműsor, aminek Kukta lesz a neve, Molnár Bence lesz a séf, és akkor lesz 2 kis kukta, és akkor egy kicsit ilyen kis versenyszerűen, egyszerű ételek, egy ilyen kis 10 perces hétvégi műsornak indul, még majd meglátjuk, mi lesz belőle. Ebből jön majd egy sportos. Ennek én leszek az egyik műsorvezetője, meg Sárszegi Dávid. Ennyit még elmondhatok. És itt pedig az lesz, hogy mindenféle sportágat be fogunk mutatni, hogy kedvet kapjon mindenki ahhoz, hogy sportoljon, hogy mozogjon, egészséges életmód, stb. És most elindultunk még egy podcastes irányba. Erről még pontosabb információkat nem tudok mondani, de itt mindenféle témáról lesz szó. Tehát lesz tabu, aktuális probléma, tehát minden, ami a fiatalokat érinti, úgyhogy nagyon szeretnénk, hogyha bármikor meg tudnak minket keresni. Nem kell félni, nem csak a tévében vagyunk, tévéből való szerepléstől se kell félni, ugyanúgy a Facebookon, Instán, valamint most már a TikTokon is elérhetőek leszünk. Egy TikTok challenge-el indítunk, és úgy röviden tömören ennyi. Értem, jó látni, hogy van egy ilyen fejlődés irány, és alap nagyon jó az az UPS, amit most már látni lehet a tévében. Hoztam nektek egy játékot.
ez az első játékunk a Kanapépercek a Szifonban videósorozatban. Lényegében a twisteren alapul, lényegében csak a forgatóján, a pörgettyűn berakom úgy, hogy veletek szembe legyenek a számok. Az lesz a kérésem, hogy forgassatok felváltva, és az adott számokhoz lesznek kérdéseim. Hogyha kiforgattok egy számot, fölteszek egy kérdést, és arra válaszoljatok. Lesz személyes, lesz munka, mármint UPS-hoz kapcsolódó kérdések is. Hogyha valamelyik szám volt, akkor a tőle jobbra lévő fog érvényesülni, jó? Jó. Értjük a játékszabályt. Átadom a Játékmester, kezdés lehetőségét. kezdhetjük? Persze, Doróm, hölgyek, az elsőbség. 6-os. 6-os. Hogyan élitek meg ezt a járványhelyzetet? Ez a személyes, a kékek a személyes témák. Nehéz, annyi biztos, mert hát ugye most így online oktatásba leszünk áthelyezve, tehát azért nincs az, hogy beárok minden nap szolnokra, és azért úgy nehezebb dolgozni, úgymond. Itt az UPS-ban, mert azért mégiscsak minden, hogyha valamit csinálni kell, bebuszozni, utána visszahaza buszozni este. Tehát, hogy az körülbelül úgy szokott történni, tehát azért kicsit azért nehéz, de egyébként egészen jó. Én azt mondom, hogy azért úgy nem is panaszkodom, de nem is mondom azt, hogy azért nagyon jó. Mondtad, hogy bejársz, honnan jársz be? Jászalsó-Szentgyörgy. Jászalsó-Szentgyörgy. Mennyi idő az igen. Hát ez attól függ, hogy milyen a busz. Tehát, hogyha egyenesen jön a busz, akkor az egy olyan jó fél óra. De legalább sűrűn jár? Hát azért azt sem mondhatnám. Mert érted, az óránként egy megy, Hát húha. körülbelül úgy van egyébként, hogy óránként egy megy. Hát akkor megérteti, hogy ez így nehezítő körülmény. Tehát oda is egy óránként megy, meg ide is óránként jön. Nekem a Covid helyzet. Én csak bánom, hogy 8 után nem lehet kimenni. Meg ugye ez a forgatási lehetőségek, szóval, hogy annyi hely lenne, meg annyi lehetőség lenne, és annyi mindent beszeretnénk mutatni, és ugye ebbe korlátozva vagyunk. Például itt is bármilyen, akár egy csocsóbajnokság, vagy legyen szó bármiről, tök jó lenne kijönni, beszélni, forgatni, akár versenyt csinálni, tök mindegy, bármit, és ebben egy kicsit engem így zavar, mert sokkal nehezebb megszervezni a forgatásokat, meg azt ötletelni, hogy egyáltalán mit lehetne beletenni, vagy ugye mi sem mehetünk be sehova. Szóval maximum ilyen külső helyszíni témákról lehet szó. Egyébként úgy nem, a kötévízikbe teljesen ugyanúgy bejárunk dolgozni, nyilván ugye maszkba kell, abba is vagyunk, de nagyon szeretnénk itt azt a munkahelyet, úgyhogy az nem, annyira úgy nem befolyásol, hál' Istennek ugye edzésre is járhatok, ugye a versenyengedély és minden egyéb miatt, szóval én pozitívan látom, meg szerintem most már kezdünk ebből kilábalni. A suli, én nem örülök neki, hogy online oktatás van, mert én annyira szeretem a csoporttársaimat a közösségfejlesztésen, vagy a közösségszervezésen, bocsánat. Annyira szeretem őket, és rossz, hogy már most egy éve nem tudok velük találkozni. Jó, nem volt annyira jó, hogy előre le kellett dolgoznom a pénteki napomat, és akkor ugye péntek-szombaton voltam fent Pesten, és akkor reggeltől estig óráink vannak, de úgy hiányzik ez a személyes kontakt, a tanárok is sokkal kedvesebbek, sokkal jobban átjön az információ, mint az, amikor reggel 8-tól este 8:45 órán van, és ott ülök a laptop előtt, és mondom, ezt nem hiszem el. Tehát nem is jön át úgy sajnos, akkor ugye tehát nyilván mondjuk bemegyünk vizsgázni, lenne mondjuk fél órán kidolgozni egy tételt, hogy valamit, ugye kihúzod, egyben mondani kell, valamint, hogyha ilyen tesztes, akkor ugye fél percünk van maximum, nehogy még véletlenül is tudjuk csalni, vagy bármi. Úgyhogy ennyiből az nem jó. Nem azt mondom, hogy szívesen feljárok mindig Pestre, nyilván pénzbe is, ugye más meg időben, de nekem az egy kicsit olyan rossz, hogy úgy szeretnék tanulni, és ugye ez hátráltat. Hát igen, sok mindent megváltoztat ez az egész helyzet. Szóval akkor pörgetetek egyet. Pörgess egyet. 14-es. Nagyon jó, kapcsolódik a téma. Mit gondoltuk az online oktatásról? Tőle jobbra? Kezdem én. Jó, ezt én elmondtam. Szóval hát igazából azt mondom, hogy vannak neki előnyei, vannak neki hátrányai. Előny az mindenféleképpen az számomra, hogy nem kell 5 órakor fölköljek a buszhoz, hanem szépen fel tudok kelni óra előtt egy 30 perccel, és akkor gyakorlatilag le is tudok tudni minden, reggeli minden. De egyébként meg rossz abban, hogy nem jön úgy át az anyag, mint ahogy kéne. Tehát, hogy tanulok, ott ülök a gép előtt, és akkor nézem, és semmit nem értek. Persze. És akkor ez utána olvasok aznap még, és akkor ott tartok, hogy gyakorlatilag 8 óra van, és akkor hogy én még mindig ezt csinálom, és akkor határidőre leadni, értsed is azt, amit mondasz, vagy amit leírsz, mert különben amúgy redment a teszt van, és akkor, hogy aha, de jó, és akkor kiértékelés,
Hát nem olyan, hogy ne kellett Köszönjük, hogy itt volt, de Igen, igen, szóval körülbelül. értem. És akkor, hogy miért nem figyelsz az órán, jön utána a kérdés, és hát pedig hát figyelek, csak Persze, nem jön más úgy a át az anyag, aminek kéne. Hát a személyes kontakt hiánya. Igen. És beszéltünk arról pont múltkori beszélgetésünkben a személyes találkozás esetén, hogy az első évesek nehezítése, hogy nem is ismerik, nem is látták még egymást, és az mennyire furcsa, hogy így úgy végeznek egy iskolát, hogy azt se tudja, hogy ki a csoporttársa. Nem is ismerik Meg nincs egymást. közösség. Tehát ugye oké, hogy most így csoporttársak, vagy ilyesmi, osztálytársak, de most azért látják egymást a kis képernyőn. Persze. Hát, hogy nem ismerik úgy egymást. Nem alkotnak egy közösséget. Nincs olyan, mint osztálykirándulás, ugye most ezek sincsenek, hogy így, ezt azért sajnálom. Doró, forgatsz egyet? Hát jó. 16. 16. Te 6-osat szeretem. Ó, ez még mindig személyes téma. Terveztek-e a médiában tovább tanulni? Én már most nem szeretnék, ugye nekem van is egy végzettségem, egy kommunikációs média, azon belül moderátor vagyok, ugye műsorvezető. Én nem szeretnék, ezt a szereplést egyébként én szeretem, nem tudom, hogy ezt mennyire lehet elmondani, én elmondom őszintén, én szeretek szerepelni, én szeretem a médiát, meg nem tudom, hogy azt gondolják az emberek, hogy nem, de én izgulok. És szeretem a félelmemet így legyőzni, vagy olyan adrenalinat tölt el, vagy nem tudom, hogy mondjam, és én ezt nagyon szeretem. Úgyhogy én mindenképp szeretnék a médiában így maradni. Ha más nem, akkor így úgymond hobbiként, de hogy valami kiegészítésképpen mindenképp. Zsombor? Hát nekem van tervben az, hogy valami ilyesmi felé is menjek, mert persze minden más van ugye azon kívül, hogy mit lehetne megjelölni, vagy mit nem lehetne megjelölni. És szóval van rá ambícióm, hogy megyek valamelyik, vagy pesti, vagy debreceni, tök mindegy, valamelyik egyetemre, főiskolára, és hát remélem, hogy fölvesznek majd. Hát reméljük mi is, hogy összejön. Zsombor, te jössz. Pörges. Ja, tényleg. Titkos mikkentyű! Na most ez Hát az egyes. Ez inkább egyes. Egyes, nagyon jó. Az első munkához kapcsolódó, UPS-hoz kapcsolódó kérdés, hogy indult a műsor? Hú, ez egy Sándor Csaba, egyébként a műsor megalkotója, kitalálója, a főszerkesztője, és neki volt az ötlete egy pár éve, és most sikerült megvalósítani. Szóval, hogy mindenképp szerették volna, hogy a tévébe is, hogy nem kell félni magától a tévétől, a tévézéstől, meg oké, hogy elmentünk az online térbe és világba, de hogy ettől függetlenül ugye a tévézés se olyan rossz, mint amilyennek mondjuk valaki gondolja, vagy amennyire én is tanultam a kommunikáció és média szakon, de ugye azt is tanuljuk, hogy azért nem feltétlenül jó. De így. Szóval, hogy szerették volna az ifjúságot így megfogni, és akkor így Sándor Csaba közvetítésével, vezetésével, és akkor így indult. Nagyon jó. Következő pörgetés. Most ez. Lássuk a medvét. 7-es. 7-es. Hogy választotok témát az UPS-ba? Ti választjátok, beküldik a fiatalok. Mi alapján választjátok ki azokat a témákat, amik utána bekerülnek az UPS-ba? Hát ez teljes mértékben véletlenszerű. Tehát ez úgy van, hogy Csaba mondja, hogy agyaljunk. És gyakorlatilag elindul mindenkinek egy agyalás, hogy mi lehet. Ötletelünk. Tehát először ötleteket gyűjtünk, és azokat ugye leírkáljuk, és akkor utána keresünk hozzá embereket, hogy egyáltalán van-e ilyen, és akkor így indul ez az egész. Így van. De már több ajánlás is jött, szerencsére. Az elején teljes mértékben ilyen önállóan ötleteltünk rajta, de sok visszajelzés van, aminek tökre örülök. Ja, igen. Úgyhogy így jönnek a témák. Zsombor. Akkor Az a 7-es is volt, Akkor akkor 8-as. 8-as. Akkor 8-as. A kedvenc kérdés. Vannak-e példaképeitek? neked van? Édesanyukám, a médiában pedig nincs. Hát, hogyha azt nézzük, lehet ez médiában is, meg nem médiában is, hát igazából apukám nagyon sok mindent csinált, ugye ő volt judós minden, és akkor igazából mondta nekem is, hogy egyébként ő volt valamilyen szinte humorista is. Majd hát ő nem volt ilyen híresebb, hanem itt, hogy elment helyi kocsmákba, ugye ott meg helyi, tehát ilyen közösségi helyekre. És innen jött a szereplés neked? Igen, mert ugye minden csinált. Tehát ő zenész, minden csinált, amit csak el tudsz képzelni, és igazából onnan jött szerintem nekem is ez, hogy ez felé akarok elmenni. Biztos közre játszott. Öröklő. Igen. Igen, De szóval. ez jó így, hogy Szóval igazából volt apukám, egy mert irány. meg sok mindenben segít. Tehát, hogyha olyan, hogy valami
valami kérdésem van, akkor őt tudok kérdezni. Bármilyen olyan, hogy mondjuk ami ezzel az UPS-szal is kapcsolatos, mondjuk, hogyha mi lehetne a téma, és még ő is tud benne egyébként segíteni, hogy mi érdekelti az iratot. Teljesen jó. Sokszor olyan helyre is tudnak ötletek jönni, amire az ember nem is gondolna, hogy... Nyitott szemmel és füllel kell járni. Pörgessük ki a következő kérdésnek a számát. Remélem a 4-es. Hát, akkor pörgetek még egyszer. 11. Nagyon jó. Beszéltünk arról, hogy az UPS az ifjúsági interaktív műsor, és várjátok a fiatalokat, hogy ebbe részt vegyenek, mind műsorvezető, mind vágás és társai. Hányan alkotjátok? Hány fiatal van most ebben? Hány ember munkája ez az UPS? Hát összesen 5 most. Mert ugye most Olivér már ugye nincs, de van ugye egy fotósunk, a Földi Imre, ő az UPS-nak úgymond a fotósa, meg akkor ugye én vagyok Janival, meg ugye ti is. Én meg Grétivel. És egyelőre ennyi. Meg de ugye vágunk. meg ugye a vágunk. Hát meg a vágunk, de ugye... Hát ugye ő maga az ötlet. Hát igen, de ugye Sándor Csaba ő maga, Igen, ő maga az ötlet, aki ez megálmodta szóval... ezt az egészet. Hát úgyhogy ennyi. Szóval egy ilyen 5-6 embernek a Igen, munkája pluszban maga. ugye van egy operatőr, a Mácsai Gábor, bele szoktunk eljárni forgatni, tehát ő úgymond az UPS-nak ez a forgatósa, operatőre. Úgyhogy ennyien vagyunk egyelőre, és várjuk a fiatalok jelentkezését. Tehát tényleg, vagy mondom, lehet ötlet, ha nem akar szerepelni, akkor nem kell, csak dobjon be egy témát, amit mondjuk érdekelni, és akkor azt mi feldolgozzuk, Hát akár egy podcast, vagy bármi. Tehát, hogy lehet témaválasztás, probléma, helyzet, minden. Tehát, hogy tényleg azt szeretnénk, hogy el tudjanak minket érni, bármi van. Persze. Következő kérdés, ez megkérlek, hogy forgasd ki a... Jó, várjál. A 4-es tudónak. Ilyen nagyot forgatni A most. 4-es a szerencse kicsiket. számom. Ez az, enyém a 4-es. Hogy készültek egy-egy műsorra? Mármint, hogy konkrétan a műsor előtt, vagy hogy az előtti napok? Lényegében a műsor előtt, amikor már az van, hogy műsor van, hogy készültök ti föl? Igazából lelkileg felkészülünk, hogy most mi kamera előtt fogunk lenni, és hogy beszélni kell, és hogy nem szabad megállni, mert azért mégse jó az, hogyha leblokkolsz a kamera előtt. Van. Igen. Az úgy nem Tehát elég. azért mégse jó. És igazából tehát átnézzük, hogy mi lesz a műsorban, mi is azért még egyszer, hogy mikor, mit kéne majd csinálnunk benne. Megnézzük a vágott anyagot előtte, Igen. hogy utána tudjunk egy pár mondatot elmondani. Hiába voltunk kint forgatni, akkor is lehet, hogy eltelik több nap, hogy nem Jártok ki látjuk. forgatni? Igen. Ti szoktatok Igen. kimenni, Mi is jó. szervezzük le. Ez jó, mert akkor lényegében tényleg közel áll hozzátok akkor Igen. az élőben már. Igen. És hát nem tudom, hogy ti mennyire Janival, de mi például Grétivel azt is megbeszéljük, hogy majd ki mikor lép be, mert hogy konkrétan nem, de hogyha mondjuk te mondhatnád ezt, te mondhatnád ezt, én mondom majd ezt, és ezt mi meg szoktuk. Mi többnyire rögtönzünk. Max annyit beszélünk, hogy felváltva. De többnyire rögtönözni szoktunk. Én egy 10 percet meditálok egyébként előtte. Szeretek. Hogy egy Meg kicsit én is. úgy megnyugszom, mert egész nap pörgök. Egyik helyről a másikra, így Csuli, Igen, azt azt intézi, említetted, stb. hogy- És egy kicsit muszáj vagyok, most is néha gyorsan beszélek, de egy kicsit muszáj vagyok így lenyugodni. És akkor csak így ráhangolódni a dologra. Úgyhogy És van kabalátok, aminek bent kell lenni a forgatáson, ami szerencsét hoz nektek? Az ingény. Az ingyen. az ingyen. Hát az összes adásban eddig ingben. Igen, azt néztem is, hogy amúgy ingben volt végig. Nekem van egy ilyen kis játéklovacskám, az mindig nálam van, mert amúgy imádok lovagolni. Lehetőség adott a 4-esre. 4-es, please. Hát 12. 12. Változott-e valami azóta az életetekben, amióta az UPS-ban műsorvezetők vagytok? Nekem egy kicsit, de én pont amiatt is szeretem magát ezeket a forgatásokra is, hogy én megyek ki, mert annyi új emberrel találkozok. És annyi új impulzus ér, meg annyira új dolgokat látok, és például én ezt nagyon szerettem, és így nyilván ugye ismerettséget is szerzek. Meg volt egy eset, amikor ugye busszal járok a Kötivízikbe, és egy nénike megállított, és akkor így megsimogatta a vállamat, hogy kedveském, te vagy az időjárás jelentés, hát imádtam. Tehát, hogy ehhez minden A pénzt befutás megér. pillanata az Tehát, meg hogy volt igen, aznapra. úristen, de annyira jó esett. Érezte, Tehát, hogy híres. Hogy annyira jó visszaigazolás volt, meg így látom az embereken, úgy különösebben így nem. De nem is azért csinálom, hanem mert szeretem, amit csinálom. Igen, én is szeretem, amit csinálok. Hát igazából változni, maximum annyiban változott nekem, hogy jobban kommunikálok most úgy emberekkel. Tehát eddig se volt bajom azzal, hogy beszéljek, mert amúgy sose fogom be a szám. Tehát egyébként szeretek nagyon beszélni, de hogy mondjuk megközelítésnek az embereken, és idegen emberhez oda menni, hogy az úgy sose volt nekem. Közvetlenül Aha, és sokkal, tehát hogy oda menni, figyelj, feltenni pár kérdést, és akkor az most már rutinból megy gyakorlatilag, hogy ezt így leszervezzük. Igen, A a kommunikációs készség az nekem is egy kicsit javult. Akkor lényegében mind a kettőtöknek pozitív irányba változott. Igen.
Doró, te Nem. pörgettél? Én Zsombor. pörgettem. Léci, a 4-est azt pörgettem. hagyd meg nekem. Hát jó, igyekszem, nem én. Jó, 13. 13. Most egy olyan kérdés, hogy csak fiatalok alkotják az UPS-nak a szervező, vágó, szóval magát a stábot? Nem, de az lenne a cél. Tehát, hogy Csabának ez lenne a célja, hogy így teljesen elengedje a Hát kezünket. teljesen hogy önálló. Igen. Jó. 4-es. Hát az Nem tudom, ki látta, én nem. nagyon jó. Valami, úgy látom, hogy hirtelen Befújt a szél. Doró kíváncsi volt Meg- arra a kérdésre, hogy hogy kerültetek be a műsorba. Jó, hát nekem a pályám az úgy indult, hogy bementem reggel az iskolába, hótámos fejjel, hogy első óra, és akkor az egyik tanárom odajött hozzám, hogy tudnánk-e beszélni, és mondta, hogy van egy ilyen lehetőség, az igazgató mondta, hogy kéne egy ember, mert hogy a Szolnok TV tette ki, hogy az UPS keres fiatalokat. És akkor hát mondták, hogy miért nem mennék, mert azt mondják, hogy ő szerintük én nagyon aranyos lennék a tévébe. Hát mondom, rendben, és akkor ugye beszélni kellett igazgatóra, és utána kaptam meg Csabának az elérhetőségét, meg ő is az enyémet, és végül lebeszéltünk egy találkozót a Szolnok TV-ben, és akkor bemutatkoztunk egymásnak, és elmondtuk, hogy akkor... Igen, pont akkor jöttem időjárást mondani. Igen. Tehát gyakorlatilag, hogy bementem a Szolnok TV-be, akkor ismertem dolgot. Szóval így gyakorlatilag ennyi volt nekem a történetem, hogy kerültem be oda. Nekem egy kicsit hosszabb. Most dióhéjban, vagy egy kicsit hosszabb verziót? De Mit nem a szeretnél- nagyon mit hosszú szeretnél verziót. velük Nem egy megosztani? litániát fogok Keresd meg az arany elmondani. középutat. Hát, na, És így megy a buszom. Ja? hol is kezdjem? Szóval pont egy éve elmentem a Szolnok TV-be egy állásinterjúra. Kitettek egy pályázatot, hogy hírolvasót keresnek, vagy műsorvezetőt, és akkor elmentem, ott bekerültem úgymond a legjobb 3-ba. Akkor egy kicsit elkezdtünk, de már közben a Kötivízikbe jártam dolgozni, akkor ott ugye elkezdtünk járni beszédtechnikára, ilyen hetente, kétrente egyszer volt egy ilyen 1 órás találkozó, úgymond, és akkor nyáron beledobtak a mélyvízbe, és akkor mondták, hogy jó, akkor az időjárást kezdjem el én mondani, mert hogy aranyos vagyok. Meg mit tudom, én olyan kis szerethetően el tudom mondani, hogy most milyen idő lesz. Közben a Tisza moziban a Rezonáns mozi ugye elindult, maga ez a kis közösség, és ott Sándor Csabával összeismerkedtem, meg ugye utána a tévébe is, és akkor megkérdezte, hogy nem lennék a műsorvezetője az UPS-nak. Köszönjük szépen a rövid verziónak, nagyon örülünk, hogy megkaptuk, kíváncsiak lennénk a hosszúra, de nem fér bele a Hát sajnos. Jó, hát akkor pörgetünk. Pörgess ki a következőt. Jó volt ez a 4-es. Ez jó. 5 volt, 6 volt, 7 volt, 8 volt, akkor a 9-es jön. Van-e kedvenc helyszínetek és vagy jelenetetek? A legkedvencebb jelenet, tehát az összes nagyon kedvenc amúgy nekem, Igen. szóval hogy tényleg azért mégiscsak egy életérzés, hogy tévében vagy. Tehát, hogy az egy tök Meg jó. ez, hogy élőben is, hogy tényleg Igen. össze kell szedni magad, de hogy mégis önmagad vagy, és hogy ez tök jó. Meg hogy pont te vagy ott, tehát Meg, hogy hogy az is egy olyan Igen. érzés. Hát a forgatások meg, ja hát talán nekem az első riportom. Aha, amikor kimentünk a thai-boxosokhoz. Aha. Bele kellett érjen magam a szerepbe, és kaptam egy gyomrost. Tényleg kaptál. Nem kaptam nagyot, csak egy kicsit, de egy ilyen... Jelzésértékű. Igen, de tudod, mondták, hogy Jó, ez hogy neki a... kicsi, az neked fáj. Nem, mint hogy nekem is igen, fájna. tehát, hogy mondta, hogy kapok egy tolórugás, tehát, hogy Jó, körülbelül... persze, hogy ne. Pont Még ráérek. befejeztem a mondatot, már jött is a rugás. Igen. De egyébként nem lett semmi baj, meg semmi, de az tök jó volt például. Nekem az volt az első, és Aha. az egy jó kis emlék nekem. Nekem mindegyik forgatás egy élmény. Most ezt halálkomolyan mondom, nem azért, hogy ilyen hangzatos, vagy bármilyen szöveget mondjak, hanem mindegyik más, mindegyik egy élmény, úgyhogy nincs még kedvenc. Hát, ha lesz. Azért még van előttetek egy csomó téma, szóval még lehetőség adott. Doró, pörgess. 10. Influencernek tartjátok-e magatokat? Nope. Nem, egyáltalán nem. Ezt gyorsan megválaszoltuk. Jó, következő pörgetés. Jó. Zsombor. A 2-es, a 15-ös és Hát a 3-as van még. Hát a 15-ös volt ez a legközelebb, nem? Igen, Mert hogyha így igen, nézzük, igen. ha így nézzük. Jó van, na, legyen igaz. Szerintetek milyen a jó műsorvezető? Hát aki önmagát adja. Meg egyedi. Tehát, hogy mindenképp önmagad legyél és egyedi legyél. Hát meg tudja jó beszélni. Természetesen igen, de ugye Meg az, tudja de az rögtönözni. fejleszthető. Hát fejleszthető, de inkább azt mondom, hogy aki
stressz helyzet alatt is Igen. gyorsan ki tudja magát szedni Igen, a hogyha mondjuk problémából. szólnak, hogy fél perc múlva leáll az adás, hogy bármi történt, akkor is tudjon egy olyan kilépőt, vagy egy bármit mondani, ami az, igen, ez nagyon ügyes volt, ez egy profi műsorvezető, így csinálna. Jó műsorvezetőnek tartjátok magatokat? Elmegy kategória vagyok én, az biztos. Van hova fejlődni, én is ugye mindig visszanézem, hogy min kellene változtatni, és nagyon sok mindent látok, amit sokkal jobban tudnék, mondjuk, hogyha én is lennék olyan stressz helyzetben. Szóval van még hova fejlődni. De azt élvezitek, amit csináltok. De Szóval azt mindenki. teljes mértékben. Meg szerintem az is igaz, hogy önmagunk vagyunk. Ja. az egy kulcs lehet. Igen. Az egészben, hogy élvezitek. Na már csak a 2-es és a 3-as kérdésünk van. A 2-es, van-e hobbitok, és hogyha van, mi az? Ez a hobbim. Most gyakorlatilag ez a hobbim nekem. Legalábbis, és más nem csinálok, tanulok mellette. Szóval igazából. Doro? Nekem az ugrálókötél, még a hobbim. Szeretek egyébként kirándulni, csak nem sok időm van. Meg most hideg is van, úgyhogy emiatt az annyira nem vonz. De az ugrálókötél, ami ilyen fő hobbi még mellette, amit úgy, ha tehetek, akkor nem hagyom ki. De ugye szeretek lovagolni, szeretem a lovakat. Nagyon sok hobbim van egyébként. Olvasni, tényleg, szóval, hogy az állatok, na mindegy, nagyon sok van, de az ugrálókötél, amit így első számú hobbinak mondanék, meg hát ugye a tévé. Tehát egyáltalán nem unatkoztok. Hát, igen. Nem. Legalábbis ő. Lényegében már csak a 3-as maradt. Milyen Próbáld volt meg számotokra? Tényleg, próbáld meg. Hát, aki Hát, a ha. 3-as. Én a 3-asnak Majdnem. Az 3-as. Nagyon jó. Milyen volt számotokra az első forgatás? Én már mondtam. Hát egyébként akkor mondom még egyszer, tehát én azt nagyon élveztem. Akkor is Mácsai Gabival mentünk. Aha. És akkor ez a... Várj, hogy forgatás? Ups, élőadás forgatás? Vagy az a forgatás? riport. Upszos. Lényegében mind a kettő. Szóval milyen volt az első, amikor kimentetek riportot adni, azon kívül, hogy gyomra rúgtak. És persze az is, hogy az élőben milyen volt, amikor tudtátok, hogy ott egyből megy. Hát akkor ugye a forgatás az egy nagyon nagy élmény volt, hogy akkor is Mácsai Gabival mentünk, és akkor szia. És akkor elmentünk forgatni, ez tök jó volt, és akkor is már kicsit úgy, hogy beszéljek az emberekkel, és hogy beszéljem le velük azt, hogy egyáltalán most kérdéseket fogok felrakni, úgyhogy ők ne izguljanak, úgyhogy én izgulok közben. Tehát, hogy ez is egy olyan volt, és az első előadás az meg az olyan volt, hogy bementem, és akkor elmúlt minden izgulásom. Így hirtelen, hogy jó, megcsináljuk. És akkor én néztem, hogy mi lesz az adásban, az adáslistát, és akkor kezdett így már jönni a kézek meg is. Jó, nem baj, ez menni fog. És akkor bementünk, és akkor most az élő lesz. Körülbelül. De utána leállt, mindent csináltam úgy, ahogy kell, ahogy azt mondták, hogy ezt csinálni kell, és igazából én tökre jól éreztem magam akkor. Nekem az meg fog maradni szerintem életem Ilyen végéig. vízválasztó volt? Igen, tehát az nagyon jó volt. Ez volt az egyik álmom, tehát hogy valahol, valamilyen szinten a tévében benne legyek egy élőadásban. Igen, ez nekem is volt egy gyerekkori álom. Igen, és az most megvalósult. Olyan jó. Nekem az első forgatás, nekem a Brékesekkel volt, a Szolnoki Brékesekkel, és nagyon élveztem. Én nem tudom, mármint, hogy féltem tőle, hogy ugye mondta Csaba, hogy így tökre rám bízza az egészet, és hogy milyen kérdéseket, meg mit tudom én, és így oda kerültem, és így egyszerűen egy másik énem jött elő, és így ötleteim voltak, így promó, ezt nem tudom, mondjátok, ezt kérdezem, szóval így tökre összeállt a fejembe, és féltem tőle én is, hogy úristen, most így mi lesz, meg nem tudom, és tök jó volt, szóval hogy az is egy pozitív élmény volt. Az első előadás, hát nagyon izgultam. Nagyon durván, tényleg. Mert ugye az is annyira ilyen fura, hogy csak a kamerában nézel. Tehát nem így kommunikálunk, Ja. egymás szemében nézünk és egymásnak beszélünk, hanem bele a kamera lencséjébe, és így jó, akkor mondjuk, meg hogy most milyen fejet vágsz, meg csak éli, meg nem tudom. Úgyhogy ugyanez volt, bementem kézre meg, és próbáltam nem nézni a papíra, akkor még adásmenet volt, mi már most adásmenet nélkül csináljuk, csak így rögtönzünk. De hogy izgultam, de tök jó volt. Így kijöttem, először úristen Csaba, mit csináltam? Mondta, hogy jó volt, eltelt 10 perc, és jó, annyira azért nem volt rossz. De nagyon izgultam. Tehát visszamerted nézni. Tehát, igen, de így köbö. Terveitekben van-e még az, hogy ez így az utolsó kérdés gyanánt, hogy folytatjátok az UPS-ban a műsorvezetést? Vagy van egy adott határ, ameddig szeretnétek menni, egy év, 2 év, Nincs. bármi? Tehát még nem akarunk nyugdíjba vonulni, legalábbis Értem. Igen, Nem én is értem a ezt problémát. szeretném. De akkor hosszabb távon is terveztek az UPS-szal. Igen, nagyon szeretnénk.
Hát nagyon köszönöm szépen, hogy eljöttetek ide a Szifonba. Mi is köszönjük, hogy És köszönöm, meghívtál. hogy részt vettetek ezen a játékon. Jó volt, hogy kipróbáltuk fordítva, és nem csak mi kérdezünk, hanem hogy Igen, minket is igen, kérdeznek. A fő cél az volt, hogy kicsit Kíváncsi voltam, hogy mikor megfordítsuk a fog ez helyzetet. megvalósulni egyébként, hogy én leszek kérdezve. Így igaz, hiszen mindig ti kérdeztek, de most itt volt az idő titeket is megkérdezni. Köszönjük, hogy itt voltatok. Ezek pedig a kanapépercek a Szifonban következő videója volt. Örülünk, hogy itt volt a vendégünk az UPS, 2 műsorvezetője, Doró és Zsombor. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!